gyerekkorom óta az volt az álmom, hogy egyszer majd itt dolgozok. És rá 2 napra már kaptam is egy szerződést. A legfontosabb az az, hogy részesei legyünk az élménynek. Trabant, csatos Bambi. Mi ennek örültünk az 50-es években. Addig Amerikában megnyitott Disneyland. 92-ben pedig harmadik parkként Disneyland Párizs. Akkor kisegérnek drukkolt az egész ország az olimpián. Ma már mindenkinek nyitva állnak a parkok kapui. Gyakorlatilag bármilyen területen képes lennék elhelyezkedni azért, hogy kijöhessek. Barbara a munka miatt szeretett volna kijönni. Nem tudott elszakadni Disneytől. Viszont az ide látogatók 99%-a az élményért, a szórakozásért utazik Disneylandbe. A Disneynek alapvető elképzelése az, hogy az élmény, hogy minden látogatónak az igényét ki kell elégíteni gyakorlatilag, és hogy állandóan boldogak legyünk. A mosoly az egy alapvető eleme a Disneynek. Ma már közel 30 magyar dolgozik Disneylandben, ahogy mindenki Petra is évekig jelentkezett a parkba. Míg egyik évben maga Disney jött Magyarországra meghallgatást tartani. Nagyon sok jó van ebben itt a Disneyben, tehát rendesen megfizetnek, tényleg rengeteg pluszt adnak, amit így Magyarországon nem. A munkadói hivatalon keresztül találtam egy lehetőséget, hogy lehet Hát nem Magyarországon, semmiképpen nem Magyarországon. Franciaország, Spanyolország valahol, de nem Magyarországon. Nem is Disneylandbe tervezem a jövőt. Ennél valamivel többet és máshol. Ahogy Zoli, Petra sem a parkban képzeli el jövőjét. Petrának is már új álmai, tervei vannak. Igazából ez már így most elég volt, tehát amit kaphattam, azt megkaptam az Disneytől, az álmomnak a megvalósulását, és már azóta találtam új álmokat. Barbara viszont még mindig Disneylandben hisz. Neki ez az álma. Ő még mindig gyerek, amikor a parkba látogat. Ha így testközelben látom Mickey-t, akkor meg nem fordul a fejembe, hogy az XY Castmember, hanem igen, ez Mickey, és tök jó érzés, hogy készíthetek egy képet, és még a 20. képnek is örülök. Walt Disney eszméje a következő volt. Minden álmunk valóra válhat, ha van bátorságunk követni őket. Petra, Barbara és Zoltán így tette. Követte az álmát, és egy álomvilágban dolgoznak. Itt nincs sírás, nincs alódás, nincs honvágy. Itt egyetlen egy dolog számít, hogy minden nap boldogok legyünk, és önfeledten jól érezzük magunkat.